úgy közlekedjünk, hogy elgázolunk másokat, figyeljünk oda, mert egy vendégek vagyunk egy egyetemi karnak a területén. A versenyben pedig nyilván arra kell figyelni, hogy hagyjál időt magadnak gondolkozásra, tájékozódásra, és emellett pedig próbáld meg maxot kifutni magadból. Alapvetően a tájfutó térkép ugye úgy épül föl, ugyanúgy, ahogy minden más térkép, tehát felülnézetből ábrázol egy adott területet. Az a különlegessége, hogy sokkal részletesebb. Színek a legfontosabb meghatározói annak, hogy mit jelöl. Letiltott területeket a többitől eltérő lila színnel jelölik, általában lila sraffozással vagy X-ekkel jelölik ezeket a területeket. A magánterület jelével, olívazölddel jelölik ezeket a területeket. Ezek olyan virágágyások, bokrok általában, vagy esetleg akár házak udvarai, amikre nem teheti be a tájfutó a lábát, vagy azért, mert nem jó, hogyha letapossa őket, vagy azért, mert az egy magán tulajdonban lévő terület. A vastagabb faljelölés az az áthatóhatatlan falakat jelöli, amiket nem ugorhatsz át, nem ugorhatsz le róluk, nem mászhatsz fel rájuk.